A Güntner az európai gyártás logisztikai feladatainak megoldására alapította a Coolbridge Kft-t 2019-ben, ezzel a tatai telephely a vállalatcsoport egyik legfiatalabb tagja. A telephely 65 000 négyzetméteren helyezkedik el, ezen található egy modern, 6000 négyzetméteres magas raktár és 42 000 négyzetméter egyéb tárolórendszer, valamint egy 470 négyzetméteres irodaépület. Az új beruházással nem csak a tárolás és anyagmozgatás eszközei kerültek modernizálásra, hanem a logisztikai folyamatokat is digitalizálták. A logisztikai központ a gyártóvállalatok alapanyagtárolását, a gyártás igényeinek megfelelő kiszolgálását, valamint a készárutárolást és ezek vevőkhöz történő kiszállítását végzi. Ez utóbbi napi 300-400 egység készáru rakodását és szállítását jelenti, 5 kontinens, több mint 60 országába, több mint 2500 címre. Minden munkanapon átlagosan 60 kamionnyi árumennyiség fordul meg a telephelyen, szokásos közúti fuvarok mellett számos túlméretes, légi és tengeri szállítmány is. A logisztikai központ hídként integráló szerepet tölt be az európai és tengeren túli gyárak alapanyagellátásában és a Güntner csoport vevőinek kiszolgálásában, bárhol is legyenek a világon. A logisztikai folyamatok digitalizációja kapcsán természetes volt a modula vertikális liftjeinek integrálása a rendszerbe, amelyben nagy segítséget jelentett a Telok Kft. Megérkeztünk Tatára, ahol János megmutatja nekünk, hogy miért volt szükségük ezekre a raktárliftekre. Ahogy Ákos is említette, egy impozáns raktárhelyiségbe érkeztünk az imént, ami azért is különleges, mert az egyik oldalon láthatunk egy félig-meddig hagyományos raktározási technológiát, azonban mögöttünk jól látható egy modern csúcstechnológiás raktárlift is. Miért és hogyan volt szükség az ilyen típusú megoldásra? Amikor a Güntner csapat elhatározta, hogy új logisztikai központot épít, az európai logisztikának a központját itt Tatán, akkor több szempontot vettünk figyelembe, és ezekből a szempontokból aztán kiderült, hogy a modula az egyik legjobb megoldás nekünk az ilyen fajta alkatrészeink tárolására, amit itt tartunk. A legfontosabb szempont az egyik az volt, hogy ez egy teljesen digitalizált raktár. Ugyan egy hagyományos raktárt láttok, de az összes folyamatunk digitalizálva van, onnantól kezdve, hogy akár valaki bejelentkezik hozzánk, hogy árut akar hozni vagy vinni, egészen addig, hogy elhagyja a telephelyet, digitális lábnyoma van. A modula rendszer, mivel saját illeszthető szoftverrel rendelkezik, ezért össze tudtuk kötni a saját vállalatirányítási rendszerünkkel, ami két óriási előnyt képez nekünk. Leltározásnál nagyon gyors, a saját rendszerünk és a modula leltárrendszere egymással kommunikál, nagyon felgyorsítva ezzel a leltár folyamatokat. A másik pedig, hogy nem kell külön adminisztráció, amikor rendelést kapunk a gyártól, ugyanis a gyár mi szolgáljuk ki. Azt a megrendelést, amit a gyár küldött, ezt nekünk a gyár területére 4 órán belül teljesíteni kell. Ennek a gyorsaságnak az egyik feltétele, hogy az információ az folyamatosan digitálisan jöjjön, és ezt a modula rendszert biztosítja. A következő szempont, ez tisztán logisztikai szempontok voltak, ez egy 6500 négyzetméteres gyárcsarnok, ennél nagyobbat nem építettünk, viszont itt az 5 modula lift 1300 négyzetméteres tárolási területet biztosít, és elsősorban ide olyan alkatrészeket tárolunk be, amelyek ritkán használatosak, viszont a cikkszám számossága óriási, ezért, hogyha hagyományos területen kellene tárolni, nagyon nagy területet foglalna el, de sok időt tartana, amíg hagyományosan valaki összeszedi ezeket az alkatrészeket. Itt a modula rendszerben az operátor a képernyő kapott megrendelés alapján lehívja, egy lézer pointer rámutat a megfelelő alkatrészre, kiveszi a megfelelő mennyiséget, elküldi, és már a következő tételnél tart. Másik, hogy vannak olyan áruink, amik nagy értéket képviselnek, és a modula lift ilyen szempontból nagyobb biztonságot képvisel, nem hagyományos nyílt tárolási rendszerben, hanem zárt rendszerben van, és csak bizonyos jogosultságokkal lehet hozzáférni. Tehát nagyjából ezek a tényezők, amik eldöntötték, hogy ezt vásároljuk, és azt tudom mondani, hogy egy gyakorlat az bizonyította, hogy valóban ez jól működik. Mexikóban van az új telephelyünk, és ott is idén tervezzük újabb hasonló rendszerek beszerzését. A
hely megtakarításon túl azt hiszem, hogy talán a munkaerő tekintetében is rendelkezik némi előnnyel egy-egy ilyen lift. Melyek ezek? Ez egy gyors rendszer, hogy gyors hozzáférés biztosít, ez jelenleg azt jelenti, hogy kevesebb munkaerőt kell hozzárendelnünk. A tárolás hagyományos rendszerben, ugyanúgy, mint a modulában, egy úgynevezett mix rendszerben történik, tehát egy azonos palettán sokféle cikkszámot tárolsz. Ennek a megtalálása nyilván idő egy operátornak, hogyha oda megy, míg itt a modulában az a rendszer, ami ő tudja, hogy hol tárol, melyik lokáción ezt az árut, rámutat az árura, tehát gyakorlatilag a keresési idő az nullára csökken, azonnal megvan az áru. A másik, hogy nem kell sétálni, itt van minden, a feltöltése a rendszernek, a kitárolása a rendszernek azonos ponton történik, tehát a távolságok és a oda-vissza út megtétele az bizony időt jelent. Felmerül a kérdés, hogy igen, de hát ez karbantartást igényel. Több mint 3 év tapasztalat alapján 1-2 kopóalkatrészt kellett cserélni, illetve a rendszeres karbantartás az, amit meg kell csinálni. Tehát nyilván ez egy zárt rendszer, ehhez nem lehet hozzáférni, csak akkor, hogy a rendszer működik. A feltétel az, hogy a rendszer működőképes legyen, ezzel nem voltak igazán gondjaink. Azt hiszem, hogy tökéletesebb végszót nem is kaphattunk volna. Köszönöm szépen, hogy időt szakítottál Köszönöm ránk. szépen, én is örülök, hogy látogatásotokkal megtiszteltetek bennünket.